És a következő számot küldi a Krisztián nagyon-nagyon sok szeretettel a testvérének, a Bizsukának, és a lány testvérjeinek, a Szandrának és a Zsülinek. Fogadjátok sok szeretettel, tamén baktál-e? Egy csillag sem ragyog nékem. Egy szívem sem ver úgy, mint kéne. Mert bánat öli a szívemet. Testvéremet le raggianza che ci sova dai cigaretta me papara da dea Sandra Penel, a Julique. Calma Deus, irutia. Que o Cristian de la Sopene Şabal'e bir cumhurta Kristiyan. Yerde Yakede magaşma Heyri gelatam ahugoma Krisztián Penel. Ezt az erdőt én kivágom, jaj, de jó húgomat meglátom. Ai putere penye ki kapuva Kala khoya I pustia Şuda mandar o bari